Justin Metcalf és a kúszósárkány meséi. Írta Matusek László, felolvassa Maklári Rebeka. A bolygó, ahol mindent szabad. Justin Metcalf korán sem repesett az örömtől, mikor űrhajójával leszállt a Lurika űrkikötőben. A tisztességes hajósok nem véletlenül kerülték el messzire a helyet. Mindössze 13 éves lehetett, mikor nagybátyja először elvitte magával Lurika városba. Nagybátyja még aznap éjjel késsel a hátában végezte, pénz és a hazaút nélkül hagyva unokaöccsét. Justinnak 5 évébe telt, mire elég pénzt szerzett, hogy saját hajót vásároljon magának. A tény, hogy Justin ennyi éven át életben maradt, egyedül annyit árult el róla, hogy jobban tudott alkalmazkodni, mint az átlag. Megfogadta, hogy soha többé nem tér vissza a gyilkosok, kalózok és zsoldosok közkedvelt kikötőjébe. Most mégis azon kapta magát, hogy épp kilépni készül Lurika élénk fényekben fürdő utcáira. Olyan világba, ahol semmi sem illegális. Biztosan elment az eszem. Teraszok terültek el majdnem minden ház előtt. Némely épület felett táncoló nők hologramja jelezte, hogy nem csupán itallal várják a megfáradt utazót. Leginkább emberek látogatták a kikötőt, de megfordult itt guralli idegcsápos, kegyét vesztett krefánharcos és zarándokló sikoid. Justin egy régi ismerőséhez érkezett. Talán ő állt a legközelebb ahhoz, hogy a barátjának nevezze itt a városban. Numának hívták a nőt, egy régiségkereskedést vezetett a főutca végében. Ez mindössze annyit takart, hogy a legós díj idejét múlt haditechnológiát is megpróbálta jó pénzért eladni. Az egészben az volt a szomorú, hogy akadtak olyan nyomorultak, akik meg is vették. 30 éves páncéltápok, karabélyok, amik a csata kellős közepén hagyták cserben az embert. Akik ilyen felszereléssel masíroztak háborúba, nagy eséllyel végezték tömegsírban, mert hogy beazonosítani nem lehetett őket, az biztos. Justin! Tárta szét a kezét Numa, amikor belépett az üzletbe. Azt hittem, holnap jössz csak. Justin századszorra sem tudta megállni, hogy ne bámulja meg a leviatán tetoválást a nő jobb arcán. Amint látod, előbb jöttem. Mosolyodott el a férfi. A megbízom azt mondta, mielőbb érjek ide. Gondoltam egyet, és megbügyköltem a hajtóműveket, így nyertem egy napot. Élelmes egy gazfickó vagy te, sandított rá a nő leplezetlen örömmel. Azt mondják. Az egyik akváriumban megmozdult egy hal, amit Justin egészen idáig kőnek vélt. A megbízód mennyit mondott neked, mielőtt elindultál? Érdeklődött Numa. Justin megvonta a vállát. Az igazat megvalva nem sokat. Van valami a sivatagban, amit ki kell ásnom, mielőtt mások ássák ki. Egy darabig hallgatott. Komoly áru lehet. Nem tudtak rávenni egy könnyen, hogy visszatérjek ide. Sejtheted. Aha. Dölt hátra a székében a nő. Mégis itt vagy, mert te is csak egy kapzsi szemétláda vagy, mint mindenki, aki ebben a városban nő fel. Hiába hiszed, hogy jobb vagy nálunk. Nem hiszem, hogy jobb vagyok bárkinél. Egyszerűen vannak dolgok, amiket legszívesebben a hátam mögött hagynék. Világos. Bólintott komoran Numa. Mázdid van. Lurika már közel sem olyan, mint amikor itt rohangáltál kölyökkorodban. A sok illegális szarság felkeltette az anyabolygók figyelmét. Most mindenki próbálja fű alatt intézni az üzleteit, nehogy egy nap bevonuljon ide a hadsereg és véget vessen a babazsúrnak. Numa felcsapta a számítógépét, míg Justin alaposabban szétnézett a portékák között. Barátja meg lehet, nagyobb vagyonra tesz szert, ha fogja a teljes boltot és eladja egy harcászati múzeumnak. Ott legalább megcsodálták volna a régi idők relikviáit, és nem egy sötét raktárhelységben porosodnak méltatlanul. Amit te keresel, az egy MT5-ös kémiai robbanófej, szólalt meg Numa. Justin azon nyomban felhagyott a nézelődéssel. Egy vegyi fegyver a sivatagban? Kérdezte megütközve. Ez mégis hogy lehet? Amikor jelentkezett a munkára, Justin leginkább valamiféle műtárgyra számított. Legrosszabb esetben egy láda hátrahagyott csempészárura. Robbanófej valahogy meg sem fordult a fejében. Ez megmagyarázta megbízója titkolózását. Mint sok település, Lurika is kolóniaként kezdte, magyarázta Numa. Így hát, amikor kitört a háború, ezt a bolygót sem kímélte. A légköri bombázások során az egyik töltet nem aktiválódott, robbanás nélkül ért földet. A homokviharok rendesen betemették 200 év alatt, de úgy tűnik, néhány hete bekapcsolt a jeladója. Ezt nem hiszem el, rázta a fejét Justin. Persze az anyabolygók kormánya most már próbálná eltussolni, folytatta Numa. Azt meg véletlenül sem akarják, hogy valami jöttmen zsoldos csapat kezére jusson. Justin fel alá járkált idegességében.
Az MT5-ös robbanófejek nem éppen szilveszteri petárdák. Arra tervezték őket, hogy egész településeket tegyenek harcképtelenné. Nem hiányzott, hogy egy ilyen épp az óra előtt robbanjon fel. Még csak fél órája vagyok itt, de már is rosszabbra fordultak a dolgok, gondolta. Bármennyire is szeretett volna visszatérni a hajójára, hogy másik munka után nézzen, igazat kellett adni a Numának. Ha a robbanófej zsoldosok kezére jut, az ezrek életébe kerülhet. Hol találom a bombát? Kérdezte. Numa egy kézi adathordozót lökött felé az asztalon. Mikor kézbe vette, egy 3-dimenziós térkép jelent meg előtte. Egy vörös pont világított a várostól nagyjából 60 kilométerre. Justin memorizálta a koordinátákat, de azért biztos, ami biztos, zsebre vágta a térképet. Jó vadászatot, kacsintott rá Numa. Nem kerül semmibe, a megbízóid állták a költségeket. Ma már nem megyek sehova, mondta rá erősen. Iszom valamit és kiveszek egy szobát. Elvégre úgyis korábban érkeztem. A nagybátyád nyomában mi? Hümmögött Numa. Ismert egy helyet nem messze Numa boltjától. Egy helyet, ahol a tűzpárbaj nem volt mindennapos. Útközben foglalt magának egy szobát a kézi kompjúterén. Régi érzés fogta el, ahogy feltűnt előtte az épület. 1000 meg 1000 emléket idéztek fel benne a csalogató fények. Odabent telt ház volt. Az embert megszédítette az illatos köd és a helységet átjáró neojazz. Lance a csapos hunyorogva nézte Justint a pult mögül. Valószínűleg azon gondolkodott, honnan olyan ismerős neki. Szevasz, Lance! Nyújtotta neki a kezét. A férfi nem akart udvariatlan lenni, ezért kezet ráztak, de lerít az arcáról, hogy még mindig nem tudja, ki ő. Egy pohár plugont kérnék. Kisvártatva meg is érkezett a bugyborékoló zöld ital. 2 székkel odébb Justin egy göndör, barna hajzuhatagot pillantott meg. A lány sötétkék estéiben ült, és 4 holt koktélt szürcsölt. Mikor Justin felé fordította tekintetét, a férfi ösztönösen kihúzta magát. Csinos arcából bájos magabiztosság áradt, leplezetlen érdeklődéssel mérte végig Justint. Ő sem igen vette le tekintetét a lányról. Találkoztunk már? Kérdezte a férfi. Közelebb ült a lányhoz. Nem hiszem. Biztos nem? Mintha láttalak volna ezelőtt. Hazudta, hiszen akkor látta először. Idevalósi vagy? Széles mosoly ült ki a lány arcára. Csak pár hónapja érkeztem. Akkor az útjaim során találkoztunk, próbálkozott tovább Justin. A gond csak az, hogy fogalmam sincs, hol lehetett. Annyi bolygót bejártam, rég nem tartom fejben. Kezdett kiszáradni a szája, ivott egy kortyot a pluomból. Jártál valaha az Avalonon? Kérdezte a lány. Rémlik a bolygó neve. Az egy űrállomás, világosította fel. Ja, hát úgy néz ki, ezt benéztem. Némi szünet után hozzátette. Egyébként Justin vagyok. Jenna, mutatkozott be a lány. Justin felhörpintette a maradék pluont, és rendelt még egy pohárral. És mi hozott téged Lurika városba, Jenna? A lány kisöpörte az arcából a haját. Vakáción vagyok a barátaimmal. Régóta el akartunk ide látogatni. A bolygó, ahol minden szabad. Érdekes helynek tűnt. Justinnak nem volt nehéz elképzelni, micsoda egzotikus helynek számított Lurika az anyabolygók lakóinak. Sikerült találnod valami érdekeset? Jenna szájába vette a szívószálat. Fogjuk rá. Elfogyott a második pohár pluón is, az idő pedig csak úgy elrepült. Jennáról kiderült, hogy divattervező, több díjat is nyert humanoid szabású darabjaival. Justin leginkább az utazásairól mesélt, igyekezett kihagyni a történeteiből a Lurikán eltöltött éveket. Úgy terveztem, ma korán lefekszem, jegyezte meg Justin, mikor már a sokadik poharat ürítették ki. A közelben béreltem szobát. A lány közelebb hajolt hozzá. Igen? Ha esetleg lenne kedved, folytatta Justin, de félbehagyta a mondatot. Csábító ajánlat, mosolygott Jenna, de ma este biztos nem. Persze, hogy nem, mérgelődött magában Justin. Itt ülök holt részegen, és még rámenősködöm is. Jenna még közelebb hajolt, és egy finom csókot lehelt a férfi arcára. Esetleg egy másik alkalommal? Kérdezte. Megadom a szobaszámom, felelte Justin. Sietve felírta egy papírra, és átnyújtotta a lánynak. Letörten érkezett meg a szállására. A villanyt már fel sem kapcsolta. Átöltözött a vaksötétben, és elterült az ágyon. Legalább rendesen kialhatta magát, mielőtt reggel munkához lát. Ez is valami, gondolta, aztán elnyomta az álom. Arra ébredt, hogy valami szorította a nyakát. Megragadták a lábát, és leráncigálták az ágyról. Keze bilincsben volt, nyakán pedig egy nyakörszerű szíjat tapintott ki. Mellette egy figura állt a sötétben.
Az idegen Justin saját pisztolyát szegezte az arcának. Mi a franc folyik itt? A válasz egy tompa rúgás volt a hasába. Kus legyen, felállni, hallatszott az idegen hangja, egy nőé. Justin kitapogatta az éjjeli szekrényt és felállt. A térkép már nem volt a belső zsebében, ellopták, míg aludt. A rohadék összeszorította a bilincsbe zárt kezét, megpróbálta lefegyverezni a nőt. Mielőtt azonban akár a közelébe is juthatott volna, elektromos ütés érte a nyakörvből. Fájdalom szállt végig a testén, lábai elgyengültek. A fejét is beverte volna, ha nem tartja meg a rejtélyes támadó. Mire megint magához tért, a pisztolyt már a hátához nyomták. Indulás! Mordult rá a nő. Justin nem ismerte fel a hangot. Úgy gondolta, az a legjobb, ha engedelmeskedik. Még éjszaka volt, senki nem járt az utcán. Nem mintha lett volna bármiféle törvény a bolygón, ami tiltaná, hogy bilincsben végigráncigáljanak az utcán valakit. Nem volt kormány, nem voltak végrehajtó szervek. Hova megyünk? A nő nem felelt. Eszébe jutott, hogy az utca fényeinél már biztos láthatná a foglyulejtője arcát. Erős kísértést érzett, hogy megforduljon, de nem mert megkockáztatni még egy sokkot a nyakába. Minek is vállaltam el ezt a munkát? Mikor a következő saroknál balra fordultak, Justin már sejtette, hova viszik. Abban az utcában állt Fedor Rália, a méltán hírhedt rabszolgakereskedő otthona. Ráliát minden helybéli ismerte gátlástalan üzletei és hírhedt fenyítő módszerei után. A város szexmunkásainak a felét ő hozta a bolygóra. Az igazat megvalva, Justinnak is akadt dolga vele, mikor még Lurikán élt. Foglyulejtője a falnak lökte Justint, és becsengetett. A hangszóró jellegzetes csipogás kíséretében kapcsolt be. Árut hoztam, engedjen be, szólt a nő. Megint maga az? Hallatszott Rália hangja. Mit képzel, hogy folyton hozzám hordja a szemetét? Ez most fontos? Igen, azt gondoltam. Az ajtó kinyílt, a nő pedig betuszkolta maga előtt Justint. Rália egy asztal mögött állt, egy szokatlanul élénk színű pizsamában, puskával a kezében. Ezúttal kit fogott? Érdeklődött a rabszolgakereskedő. A nő előrébb lökte Justint. Rália szemügyre vette őt, de nem szólt semmit. Hála az égnek nem ismert fel. Könnyebbült meg. Volt nála valami, ami kell nekem, magyarázta a nő. Meg akarok tőle szabadulni, de gyorsan. Mennyit fizetne érte? Rália hátrahajtotta Justin fejét. Adok érte 500-at. Vakargatta az állát Rália, aztán Justin felé fordult. Te meg kapsz valami testhez álló nevet, meg egy csinos ketrecet hátul az udvarban. Azok ketten hátra vezették a hátsó udvar végébe, ahol a ketrecek álltak. Bezárták Justint, aztán visszamentek a házba egyezkedni. Legalább fél órán át nézte a két ember szilüettjét az ablakban. Miután a nő távozott, Rália ismét megjelent a ház ajtajában. Időközben lecserélte a pizsamáját. Justin azt hitte, ételt hoz neki, de mikor közelebb ért, látta, hogy nincs tál a kezében. Justin Metcalf teljes életnagyságban az én ketrecemben, röhögött Rália. Azt hitted, nem ismertelek fel, mi? Míg élek, remélek. A rabszolgakereskedő nekidőlt a rácsnak. Bevallom, akár a 10-szeresét is kifizettem volna azért, hogy itt végezd. A férfi rávigyorgott Justinra. Nagy mázli, hogy a kisasszony nem tudta, mennyit érsz nekem. Ha tudom, hogy ma jössz, előkészítem a perzselő dobozt. Rália felemelte kezét, benne az elektromos nyakör távirányítójával. A rabszolgakereskedő hosszal lenyomta a gombot, sokkal hosszabban, mint a nő korábban. Justin tehetetlenül vonaglott. Kölyök korában megtanulta, hogy viselje a verést, hogyan zárja ki a fájdalmat, és koncentráljon a túlélésre. Ez most teljesen más volt. Ez a fájdalom egy szempillantás alatt az agyáig hatolt, és semmivel sem lehetett kizárni. Azt hiszem, ez is megteszi mára, jegyezte meg Rália, mikor a kím végre abba maradt. Kinyílt a ketrec ajtaja, Rália pedig előhúzott egy vaskos rudat a kabátja alól. De azért gyakorlom rajtad a régi módszereket is. Elkapta még mindig kába Justin vállát, és szó szerint kihajította a ketrecből. Majd lábával a hátára fordította, hogy a szemébe nézzen. Justin megragadta az alkalmat, kigáncsolta a férfit. Mikor földet ért, összeszorította két kezét, és állon csapta Ráliát. Ezután a pisztolya után vetődött. Mire Rália észbe kapott, Justin már célba vette a fejét. A rabszolgakereskedő ujja a távirányító gombjára csúszott. Justin nem habozott, nyomban átlyukasztotta a férfi tenyerét. Rália üvöltött, a távirányító pedig megsemmisült. A következőt a szemed közé lövöm, ha nem nyugszol el, figyelmeztette Justin. Kérem a bilincs kulcsát. Rália éppen maradt kezével odadobta neki. Justin kiszabadította magát. Közben a rabszolgakereskedő a sérült kezét nézegette keserves nyöszörgés közepette. A nyakörv kulcsa? Kérdezte Justin. A nő nekem adta. Ott van a többinél,
felelte Rália. Kisebb, aranyszínű. Miután a nyakörvtől is megszabadult, Justin ismét célba vette a rabszolgakereskedőt. Ki volt az a nő, aki behozott engem? Hogy hívják? Ha nem mondod meg, esküszöm, ott is lyukas leszel, ahol csak kevesen. Rália felült, miközben a kezét szorongatta. Én sem tudom a nevét, esküdözött. Néhány hónapja bukkant fel. Jaguárként mutatkozott be, de gondolom kódnév. Azt mondják, a Creon gyermekeinek dolgozik. Creon gyermekei? Azok meg kik? Vonta fel a szemöldökét Justin. Még életében nem hallott az említett csoportról, de nem remélt semmi jót az eddigi tapasztalatok alapján. Azok elmebetegek, mesélte Rália. Fanatikus banda. Azt hiszik, az ő dolguk megváltani az emberiséget és elfoglalni a galaxist. Justin a tokjába dugta a pisztolyt. Szerencsét, hogy megváltoztam, mióta utoljára láttál. Mielőtt még Rália válaszolhatott volna, átvágott a kerten, és maga mögött hagyta a rabszolgakereskedő otthonát. Sietnie kellett. Biztosra vette, hogy a Creon gyermekei a bombát akarják megszerezni. Már csak azt kellett kitalálnia, hogy fogja megállítani őket. Felkapta a homokot a szél a suhanó jármű nyomán. Suhanó motorral száguldott végig a sivatagon. Ez volt a legolcsóbb jármű, amit bérelni lehetett a városban. Justin csak nagyjából emlékezett a robbanófej pontos helyére, de nem emiatt aggódott a leginkább. Azt sem tudta biztosan, Jaguar egyedül dolgozik-e. Ha pedig igen, akkor is könnyen felfogadhatott maga mellé zsoldosokat a városban. Tett néhány kört a sivatagban, mire megpillantotta az elhagyatott járműveket. A 3 gazdátlan csapatszállító csak tovább erősítette Justin gyanúját, leszállt motorjáról és követte a lábnyomokat, amik egészen egy homoklejtőig vezettek. 5 férfi ásott egy nagyobb gödört a lejtő alján, miközben 2 alak nézte őket. Justin elhasalt a homokban attól félve, hogy észreveszik. Mikor jobban szemügyre vette a csapatot, egyből kiszúrta az egyenruhájában feszítő Jaguárt. Justin most már felismerte benne Jennát tegnap estéről. Hát persze, innen tudta, hol a szobám. A sapkáját a nő szinte teljesen az arcába húzta, ezzel alig felismerhetővé téve magát. Mellette egy magasabb, szélesvállú férfi állt, karbatett kézzel. Egy fejvadász, akit Orelli Wenderként ismertek szerte a galaxisban. A többiek az ő csatlósai lehettek. Megtaláltuk! Kiabálta valaki. Az 5 férfi kiemelte a robbanófejet, és óvatosan lefektették a földre. Wender lehajolt, és egy műszerrel átvizsgálta a bombát. Még működik, fordult a fejvadász Jennához. A nő mereven bólintott. Szállítsák a hajomra, a hangárban kifizetem magukat. Wender intett az embereinek. Justin tüzelésre készen előhúzta a fegyverét, ekkor azonban az 5 férfi egyike előrébb lépett. Változott a terv, Wender. Justin nem lőtt, lemerevedve várta, mi történik. Valóban? A másik 4 zsoldos támogatóan a társuk mögé állt. Alig dolgozol, mégis te kaszálsz a legtöbbet. Új vezetőt választunk. Neked többé nincs helyet köztünk. A többiek mind velem vannak. Kés ugrott elő a kihívó páncéljából. Támadásba lendült, de a fejvadász kitért az összes döfés elől. Wender egy pillanatra megtorpant, ami végzetesnek tűnt. Ellenfele ezt kihasználva a nyaka felé kapott. A kés ketté tört a fejvadász nyakvédőjén. Wender 2 kézzel megragadta a férfi kezét, és nem eresztette többet. Ha a többiek veled vannak, miért nézik végig, ahogy megdög lesz? Kérdezte. Wender váltó kitépte a kétségbeesett férfi karját, aztán szélsebesen előkapta pisztolyát, és kivégezte a másik 4 emberét is. Még felkiáltani sem maradt idejük, olyan gyorsan érte őket a halál. Jenna tűnődve nézett végig a holttesteken. Egyedül is vissza tudja hozni a bombát? Kérdezte. Hogyne? Bólintott a fejvadász, miközben visszadugta fegyverét a tokjába. Justin nem várt tovább, felállt és célba vette őket. Dobják el a fegyvert mindketten, kiáltotta nekik. Wender a magasba emelte a kezét. Ez meg ki? Kérdezte a fejvadász türelmetlenül. Egy kis kellemetlenség, mosolyodott el Jenna. Justin kénytelen volt megereszteni egy figyelmeztető lövést a levegőbe. Nem viccelek, dobják el a fegyvereiket. Semmi gond, felelte Wender. Lecsatolta pisztolyövét és a homokba dobta. Jenna szintén úgy tett. És most? Kérdezte Jenna. Justin a nő felé biccentett. Maga ereszkedjen térdre. Ezután Wenderhez fordult. Maga pedig hozza ide azt a bombát. Mindketten azt tették, amit mondott. Mire leért a lankán, Wender már oda is vitte neki a robbanófejet. Most térdeljen le maga is. Justin a robbanófej fölé hajolt. Megkönnyebbült, mikor nem talált rajta semmi sérülést. Már csak fel kell pakoltatnom ezzel a 2-vel az egyik csapatszállítóra, és némileg kizökkentette a gondolatmenetéből, amikor Wender felöklelte.
Teljes testével ránehezedett, pisztolyos kezét pedig a földhöz nyomta. Ujjai Justin nyakára fonódtak. Miközben próbálta kiszabadítani a kezét, hallotta, amint Jenna elszalad mellettük. Vander felpillantott, esélyt adva Justinnak, hogy kiszabadítsa a fegyveres kezét. Nem tétovázott, meghúzta a ravaszt. Ilyen közelről a lövés gond nélkül átvitte a fejvadász páncélját. A férfi a hátára fordult, égett lyukkal a hasán. Most, hogy levegőhöz jutott, Justin felült és körülnézett. Nagy megkönnyebbülésére a bomba még mindig a helyén volt. Elővette a kézikompjútert, hogy vészjelet küldjön Numának. 20 perc, mire ideér a segítség. Fordult oda a fejvadászhoz, aki meglehetősen jól viselte a hasán tátongójukat. A baj csak az, hogy magának 10 perce sincs hátra. Tudta ő is, hogy vége. Vander tekintete kitisztult, eltűnt belőle a harag. Olyan helyre tévedt, ahonnan másmilyennek látszik minden. Túléltem a peligani csatát a Krefen háborúk alatt, mondta Vander. Megértem, hogy minden barátom elhullik mellőlem. Vadásztam másokra a megélhetésért. Azt hittem, több időm lesz, otthonra, családra. Nyomorú dolog lesz így meghalni. Rossz emberekkel állt össze, felelte Justin. Egy percig sem bíztam abban a nőben. Jól fizetett, de felismertem a veszélyt a szemében. Nem először néztem vele farkas szemet. A nőt sajnos nem kaptuk el, csóválta a fejét Numa. A legfontosabb, hogy a bomba megvan. A pénzed mindenképpen megkapod. Justin csak hümmögött valamit. Egy orvos 5 percig pittyegett körülötte a szerkezeteivel, mire megállapította, hogy semmi baja. Egyébként ez kinek a hullája? Bökött hüvelykujjával Vander felé Numa. Orelli Vander, felelte fáradtan Justin, fejvadász. Nem mondod, vigyorodott el a nő, és micsoda harci szerelésben van, ezt nevezem, biztos sokat ér. Vidd el nyugodtan, nekem nem kell, vont vállat Justin, én csak vissza akarok menni a hajómra, és a hátam mögött hagyni ezt az egészet. Na igen, van itt még valami, szólalt meg Numa, majd némi habozás után folytatta. Az a Jenna lány ellopta a hajódat. Sajnálom, haver. Justin erre már igazán nem tudott mit felelni. Némán az arcába temette a kezét, remélve, hogy felébred a rémálomból. A munkaadód hajója egy hét múlva ér ide a bombáért, akkor majd téged is visszavisznek az anyabolygókra. Ezt nem hiszem el. Ne legyél már ilyen letört, élvezni fogod. Még egy hetet ezen a bolygón? Kérdezte Justin kételkedve. Numa vállon veregette őt. Ahogy mondod, kölyök, ahogy mondod.